Aznap éjjel mély álomba merülve hirtelen egy ismeretlen zajra ébredtem fel. A szobám csendes volt, de az ajtórésén keresztül halvány árnyék szűrődött be. Meglepetésemben rögtön felültem az ágyban, remegő hangon kérdeztem: mikor jöttél haza? Mi folyik itt? Az árnyék gazdája nem más volt, mint a fiam, Gábor. Gábor kínosan mosolygott, és azt mondta: anya, bocsánat, csak ki akartam próbálni valamit. Zavartan néztem rá. Mit akartál kipróbálni? Miről beszélsz? Gábor lehajtotta a fejét, majd őszintén bevallotta: tudod, minden este hallgatom anyu és apu hangját, egyszer véletlenül megláttam egy kulcsjukat az ajtón, és onnantól kezdve kíváncsi lettem. Csak meg akartam tapasztalni, milyen az. Ajkaim majdnem megremegtek a hitetlenkedéstől. Miért pont anyuval akarsz ilyet csinálni? És te engem figyeltél meg? Gábor vállat vont, majd büszkén közölte: szerintem én jobban csinálom, mint apa. Amikor kipróbáltam, más érzés volt. Testem összerándult. Honnan jön ez a magabiztosság? Azonnal a szobádba menj. Gábor, mintha álomban járna, visszament a szobájába, én pedig hosszasan rágódtam az eseményeken. Egész éjszaka nem tudtam aludni, és azon töprengtem, milyen titkok és határok rejlenek a családunkban. Aznap éjjel a Balaton hűvös szellője simogatott be az ablakon, akár a lelkem fagyos szorítása. A reggeli napfény beszűrődött a Balatonalmádi régi ablakain, de a szívem még mindig nehéz volt. A férjem, Zoltán, éppen készülődött munkába, miközben átment a nappalin, én pedig zavartan ültem egy helyben. Gábor csendben ült a kanapén, és csak a telefonját bámulta. Amikor Zoltán bement a szobájába, Gábor is gyorsan követte. Furcsa légkör lengte be a házat. Ahogy a fürdőszoba felé indultam, megláttam, hogy Gábor megint titokban a szobám felé lopakodik. Gábor, mi történt? Miért csinálod ezt? Kérdeztem aggódva. Ő habozott, aztán lehajtott fejjel azt mondta: semmi, csak semmi. Az ő tekintetében azonban valami titkos dolog szunnyadt. Elhatároztam, hogy ezt nem hagyhatom annyiban. Elkezdtem figyelni Gábort, és kiderült, hogy minden este titokban a mi hálószobánk és a férjem szobája között valamit leskelődik. A kíváncsisága átlépte a határokat, és mélyen behatolt a családunk magánéletébe. Aznap este a helyi piacon vettem egy puha bés pulóvert és egy kényelmes farmernadrágot, barna bőrmokaszín volt a lábamon, csuklómon egy egyszerű ezüst karkötő csillogott. Gábor a nappali kanapén ült, én pedig sóhajtva néztem rá. Gábor, ennek véget kell vetni. Nem maradhatok örökké ebben az egyedüllétben. Ő nem emelte fel a fejét, csak halk hangon válaszolt: anya, csak keresek valamit. Valami igaz történetet a családunkról, amit apa sem tud. Hallva szavait, összeszorult a szívem, de megpróbáltam megérteni az ő érzését. Amikor Zoltán késő este ért haza, még mindig fáradt arccal vártam. Judit, ha ilyen fáradt vagy, menj el orvoshoz, és csináltass egy vizsgálatot. Aggódott. Bólintottam. Aznap este megint nem tudtam aludni, a nappali kanapén ültem, miközben a Gáborral és a családunk titkaival kapcsolatos gondolatok kavarogtak bennem. Ekkor a telefonom rezgett. Ismeretlen szám. Az üzenet így szólt: minden csak most kezdődik. Ha készen állsz, keresd az igazságot. Szorosan fogtam a telefont, és a szívem hevesen vert. Ki küldhetett ilyen üzenetet? És meddig vezet ez a történet? A balatoni szél újra az ablakot ostromolta. Aznap este vastag, szürke kötött ruhát viseltem, ami szorosan illeszkedett a testemhez, kiemelve az alakomat. A ruha térdig ért, és a combom egy része sejtelmesen látszott. Fekete, magas sarkú cipőt húztam, ami bár kissé kényelmetlen volt, mégis magabiztosságot adott. Csuklómon gyöngyös karkötő csillogott, a nyakamban pedig egy egyszerű ezüst lánc pihent. A Balaton fényben úszó parcsa csillogott, de a lelkem sötétebb volt, mint valaha.
Az üzenet szavai újra és újra visszhangoztak a fejemben, minden csak most kezdődik. Ha készen állsz, keresd az igazságot. Vajon ki lehetett a feladó? Valaki, aki Gáborral áll kapcsolatban. Vagy egy titokzatos alak, aki figyeli a családunkat. Összeborzoltam a térdem, és halkan suttogtam, Gábor, csak azt akarom, hogy biztonságban legyél. Az éjszaka csendjében Gábor arca ugrott be, az a fekete kapucnis pulóver, kopott farmer, és az elnagyoltan bekötött fehér sportcipő. Szemei szokatlanul hidegek és távoliak voltak, és még most is átszúrták a szívemet. Mély levegőt vettem, szorosan markoltam a telefont. Anya, jól vagyok. Csak egy kicsit összezavarodtam. Csengett a hang a fejemben, de annak valódi jelentését soha nem tudtam megfejteni. A folytatást majd az újabb részben. Másnap reggel nem a megszokott orvosi rendelőbe indultam, hanem Balatonfüred egyik ismert pszichológiai központjába. Egy elegáns, sötétkék blúzt és fekete, karcsúsított nadrágot vettem fel, lábamon kényelmes, alacsony sarkú cipő, hajamat laza hullámokban hagytam szabadon omlani, sminkem egyszerű, mégis kifinomult volt. A központ előtere modern, mégis otthonos, de a szívem továbbra is nehéz volt. A pszichológus, Kovács Eszter, körülbelül 30-as éveiben járó nő, szigorúan megkötött copfban, bézs blúzban és mélyzöld szoknyában, fekete, fényes cipőben fogadott. Mosolya nyugtató volt, de a szemében ott lapult az empátia és a figyelem. Judit, mi hozott ma ide? Kérdezte lágyan. Sokáig haboztam, majd kinyögtem. A fiam elment otthonról, és azóta furcsa dolgok történnek. Eszter bólintott, jegyetelt. Milyen változások történtek a kapcsolatukban? Kérdezte. Gábor gyerekkora óta más volt, de mostanában még furcsább dolgokat csinál. Titokban bejön a szobámba, gyógyszereket szed, amikről nem tudok, mondtam, hangom remegett. Eszter egy pillanatra elhallgatott, majd így szólt, az ilyen titkok és félelmek kimerítik az embert. Önnek is szüksége van pihenésre. Igen, sokszor még aludni sem tudok, vallottam be. Közben Gábor csendesen ült a váróteremben, telefonjába mélyedve. Ez az üzenet, amit kaptam, mutattam neki a képernyőt. Eszter szeme összehúzódott. Valaki szándékosan próbálja megzavarni a lelki nyugalmát. Ez nem véletlen. Gondoltam magamban, ki akar minket így megfélemlíteni? Gábor belekeveredett valamibe? A konzultáció után a Balatonparton sétáltam, emlékezve arra, amikor még kisgyerekként homokvárat építettünk együtt. Ekkor rezgett a telefonom, ismeretlen számról. Halló! Szólt egy remegő hang. Judit, az igazság mélyebb, mint gondolná. Gábor nem csak kíváncsi volt. Már a sötétség mélyén jár. Készülj fel! A vonal megszakadt, bennem pedig káosz támadt. Körbenéztem, és a homokban 2 lábnyomot vettem észre. Az egyik nagyobb, a másik kicsit halványabb volt. Elmosolyodtam magamban, olyan, mintha Gáborral bújócskáznánk. De ez a mosoly mögött mély félelem rejtőzött. A házban villanyszámlán kezdett pislákolni, és halk suttogás hallatszott. Készen állsz, Judit? A valódi történet most kezdődik. Felálltam a puha kanapéról, krémszínű selyemblúzomat és fekete, testhez simuló nadrágomat viseltem, lábamon halvány bézs, enyhén fénylő balerina cipő, nyakamban egyszerű aranylánc, csuklómon egy apró, gyémánttal díszített karóra. Körülöttem a Balatonpart fényei villóztak, de a lelkem mélyén sötétség uralkodott. Hirtelen Nessa bejárat felől. Ki az? Kérdeztem remegve. Az ajtórésén halvány kéz bukkant elő, lassan résnyire nyitva az ajtót. Gábor állt ott, arcán sápadtság, szeme mély sötétségbe borult. Fekete kapucnis pulcsia félig elfedte az arcát, de a tekintetét azonnal felismertem. Gyere be, Gábor, suttogtam. Ő néma csendben belépett, az ajtót becsukta maga mögött.
Egy kopott táskát szorongatott a kezében. Mi ez? Hová mentél? Kérdeztem óvatosan. Egy pillanatig hallgatott, majd mélyen sóhajtva mondta, anya, bajba kerültem. Van egy világ, amit nem ismerek, és belekeveredtem. A szemeimet nagyra nyitva bámultam. Miről beszélsz? Mi történt? Átvettem a táskáját, és kinyitottam. Egy fekete doboz volt benne, ezüstös, bonyolult mintákkal díszítve. Ezt nekem adták, mondta halkan. És ha nálunk van, az egész család veszélyben van. A dobozt finoman megérintve éreztem, hogy hideg energia járja át a testemet. Gábor, miért kaptad ezt? Kérdeztem reszkető hangon. Amit láttam és éreztem, az nem csak kíváncsiság volt. Ez csak a kezdet, válaszolta. El kell menekülnünk innen. Ekkor a lámpák kialudtak, mély sötétség borult ránk. Gábor. Előkapta a zseblámpáját, és azt mondta, ez az igazság kapuja. Ha kinyitjuk, egy ismeretlen világ tárul elénk. Ekkor a ház közeléből nehéz lépteket hallottunk, valaki óvatosan lopakodott. Valaki jön, suttogta Gábor. Gyorsan az ablakhoz léptem, és kinéztem. A sötétben egy homályos alak mozgott. Hideg futkosott végig a hátamon. Anya, akivel szemben állunk, több, mint amit el tudsz képzelni. Ez nem csak családi ügy. Egy sokkal nagyobb játszma részei vagyunk, mondta határozottan. Megöleltem szorosan, és magamban megfogadtam, bármilyen sötétség is jön, együtt legyőzzük. De ekkor a ház előtt halk, fenyegető hang szólalt meg, most kezdődik igazán, Judit. A sötétség vár rátok. Ekkor a táskában lévő ezüstös karkötő megcsillant, és finoman rezegni kezdett. A belsejében apró betűk voltak, a titok közel van. Mi lehet ez? Suttogtam. Egy újabb titok, amit még nem ismerünk. A Balaton hullámainak hangja kísértetiesen csendes lett, és a rejtély lassan, de biztosan előtört az árnyékból. Másnap reggel Balatonfüred egyik kis kávézójának teraszán álltam, ahol a nap első sugarai aranyló fénybe öltöztették a várost. Lágy lila blúzomat könnyed fehér szoknyával párosítottam, lábamon kényelmes bézs balerinacipő, hajamat természetes hullámokban hagytam omlani, csuklómon ezüst karkötő csillogott. A friss kávé illata keveredett a Balaton friss levegőjével, mégis a szívem súlya nem csökkent. Gábor csendesen ült mellettem, kezében még mindig az ezüst karkötő csillogott. Anya, utána néztem a karkötőn lévő feliratnak, mondta halk hangon. Egy régi könyvesboltban kutattam, és azt találtam, hogy ez a felirat elrejtett kulcsot jelent. Akkor meg kell találnunk ezt a kulcsot, bólintottam. Ez a rejtély csak mélyül. Ekkor rezgett a telefonom, egy ismeretlen számról érkező üzenet villant fel a képernyőn. Találkozunk ma este 11-kor a Tihanyi híd alatt. Az igazság vár. Felhúztam a szemöldököm. Tihanyi híd. Az nem egy veszélyes hely. Kérdeztem aggódva. Gábor komoran bólintott. Tudom, de el kell mennünk. Ez elkerülhetetlen. Éjjel 11-kor a híd alatti árnyékos részen álltunk, a hűvös szél fújt, és a Balaton vize sötét csendben csillogott. Sötét barna bőrkabátot vettem fel, farmerrel és stabil fekete bakancsot húztam, hogy bármilyen helyzetben biztonságban legyek. Gábor fekete kapucnis pulcsiban állt mellettem, szeme éber és határozott volt. Ki vagy? Kérdeztem halkan. A sötétből egy férfi lépett elő, 30-as évei végén járhatott, fekete kapucnis pulóver és sötét farmer volt rajta, arcán hideg, de nem ellenséges tekintet. A nevem László, és tudok a családotok körüli eseményekről, mondta komolyan. Az a doboz, amit Gábor kapott, az egész történet kezdete. Gábor óvatosan megkérdezte, mit kell tennünk? László mély levegőt vett. Az első próba holnap éjjel a régi balatonfüredi hajógyárban lesz. Ott fogod megmérettetni magad. Megfogtam Gábor vállát, és megszorítottam. Együtt vagyunk.
Bármi történjék, megvédelek. László bólintott. Nem vagy egyedül ebben. Én is segíteni fogok. De légy óvatos. Az árnyak közel vannak. Ahogy kimondta, a szél hirtelen felkorbácsolódott, és a távolból a hullámok moraja erőteljesebbé vált. Szívem hevesen vert, érzékeltem, hogy milyen veszélyes útra léptünk. Gábor rám nézett, és azt mondta, anya, most kezdődik igazán. Mély levegőt vettem, és válaszoltam, igen, együtt bármilyen sötétséget legyőzünk. Ekkor az ezüst karkötőm újra finoman felragyogott, mintha védelmező fény sugározna. A Tihanyi híd alatt a sötétség lassan megelevenedett, és egy új titok kezdett kibontakozni. Készen állsz? Judit, hallottam egy suttogást. Mert amit most kezdünk, az nem mindennapi. Gáborral egymásra néztünk, és együtt léptünk be az ismeretlenbe. A Balaton partján az éjszaka mélyült, és a rejtély csak most kezdett igazán kibontakozni. A régi balatonfüredi hajógyár előtt álltunk, az elhagyatott épület rozsdás kapuja nyikorgott a szélben. Fekete bőrkabátomat szorosabbra húztam, alatta sötét farmer és vastag bakancs volt rajtam, hajamat egy lazacopfba kötöttem, hogy ne zavarjon. Gábor fekete kapucnis pulcsiában, merev tekintette állt mellettem, keze szorosan markolta az ezüstös dobozt. Ez lesz az első próba helyszíne, súgtam neki. Készülj fel! Beléptünk a hatalmas, félhomályos csarnokba, ahol az ódonhajók roncsaik árnyékai kísértetiesen mozogtak a halvány fényben. A levegő hideg és nyírkos volt, a padló nyikorgott alattunk. Gábor halkan megjegyezte, ez az épület olyan, mintha egy régi horrorfilm díszlete lenne. Megkacagtam. Remélem, nem leszel te az első áldozat, nehogy a szellemeket is felébresszük. Ő csak morgott, de a szeme csillogott. Az ezüst dobozból elővett egy pergament, amelyen régi magyar rovásírásos jelek sorakoztak. Ez az üzenet, magyarázta. Ha megfejtjük, megnyílik az ajtó a következő titokhoz. Együtt kezdtük el olvasni a szöveget, miközben a hajógyár mélyéből halkneszek hallatszódtak. Egyszer csak egy mély, reket hang szólalt meg a sötétből. Üdvözöllek benneteket, Judit és Gábor. Végre megérkeztetek. Egy nő lépett elő, hosszú fekete hajával, vörös, testhez simuló ruhában, nyakában ezüst lánc csillogott, szemei hidegek voltak, mint a téli Balaton vize. Én vagyok a kapuőrző, mondta hűvösen. Megremegtem, de nem engedtem, hogy lássák a félelmem. Ha az igazságot akarjátok, kövessetek. Parancsolta, és elindult a sötét folyosón. Gábor rám nézett, és halkan megkérdezte, készen állsz? Mindig feleltem, és léptem utána. A folyosó hideg volt, a falakon régi festmények rozsdás keretben lógtak, mintha figyelnének minket. A nő egy nagy terembe vezetett, ahol egy rozsdás vasláda állt. Ez a ti próbátok, mondta. Oldjátok meg a rejtélyt, és a következő ajtó megnyílik. Gábor kinyitotta a dobozt, elővett egy kisebb kulcsot és egy újabb pergament, ami tele volt bonyolult magyar rovásjelekkel. Ez csak a kezdet, suttogta. Éreztem, hogy a levegő megfagy körülöttünk, és a nő fagyos tekintete még mélyebbre hatolt a lelkünkbe. Hirtelen a hajógyár ajtaja csapódott, és egy ismeretlen, mély hangú férfi lépett be. Ideje, hogy a próba elkezdődjön, mondta komoran. Gábor és én egymás kezét szorongattuk, készen álltunk a kihívásra, de a szívem mélyén tudtam, hogy ez még csak a kezdet. A levegő megtelt feszültséggel, és a titkok árnyéka egyre sűrűbben vette körül a hajógyárat. És akkor, miközben a férfi közelebb lépett, a ládából halk, furcsa zene kezdett szólni, mintha valami ősi varázslat élet volna fel. Vajon milyen sötét titkokat rejt még ez a hely? És ki is valójában az a férfi, aki a próba kezdetét jelentette? A válaszok egyre mélyebbre húznak minket a rejtély sűrűjébe. A hajógyár mélyén szinte tapintható volt a feszültség, a furcsa dallam pedig mintha az időt is megállította volna.
Fekete bőrkabátomat szorosabban fogtam magamon, a kezem izzadt volt, de Gábor kezét nem engedtem el. A hang, amely belépett, mély és fenyegető volt, de a férfi arcát még mindig nem láttuk teljesen. Üdvözöllek titeket, szólt lassan, és a fények tompulni kezdtek körülöttünk. Ez a próba nem egyszerű játék, hanem a múltotok és jövőtök kulcsa. Gábor szorosan fogta a pergament, és megkérdezte, mit kell tennünk. A férfi egy rozsdás láncot vetett az asztalra, amelyen egy apró, régi kulcs csillogott. Ez az első kulcs, mondta. Meg kell találnotok a hozzáillő zárat ezen a helyen, hogy tovább jussatok. De vigyázzatok, a hajógyár nem csak rozsdás fémekből áll, a sötétség is itt lakozik, és nem minden barátságos. Lassan elindultunk a hatalmas csarnokban, ahol minden lépésünkre visszhangzott a hangunk. Gábor mögöttem haladt, szemében elszántság és egy cseppnyi félelem. Ez olyan, mintha kincskeresés lenne, mosolyodtam el haloványan. Csak remélem, nem kell kalózkalappal meg karddal felvonulni, tettem hozzá, hogy oldjam a feszültséget. Gábor felnevetett, és azt válaszolta, ha így lesz, majd én leszek a kapitány. Azonban a nevetés gyorsan elhalt, amikor valami hideg fuvallat suhant el mellettünk, és a hajógyár mélyéből tompa koppanás hallatszott. Megálltunk, és figyeltünk. Valami nincs rendben, suttogtam. Egyszerre megéreztem, hogy nem vagyunk egyedül. A férfi, aki minket vezetett, előrement, és egy rozsdás acélajtó előtt megállt. Itt kezdődik az igazi próba, mondta. Kinyitotta az ajtót, amely nyikorgva tárult fel, és egy sötét, szűk folyosót engedett elénk. Egyedül kell végigmennetek ezen, és megfejtenetek a rejtvényt, hogy kijussatok. Gáborra néztem, és láttam a szemében a bizonytalanságot, de bólintott. Megcsináljuk, anya. Együtt. Beléptünk a folyosóra, ahol a falakat ősi magyar motívumokkal díszítették, és a levegő egyre hidegebb lett. Minden lépésünknél halk zörejek hallatszottak a sötétségből. Gábor elővette a pergament, és megpróbálta megfejteni a rovásírásos szöveget. Én mögötte haladtam, készen állva, hogy megvédjem őt, ha szükséges. Ahogy haladtunk, a folyosó falain megjelentek árnyak és furcsa fények táncoltak, mintha az ősi szellemek figyelnének minket. Egyszer csak a pergament fénylőpontok világították meg, és Gábor hangosan olvasni kezdett. A szöveg egy ősi átok feloldásáról szólt, amely csak együtt oldható meg. Ez az, mondta halkan. Közösen kell cselekednünk. Amikor a végére értünk, a folyosó végén egy ajtó nyílt meg lassan, mögötte halvány fény szűrődött be. Egy újabb lépést tettünk előre, de ekkor egy hideg kéz érintette meg a vállamat. Megfordultam, és egy ismeretlen alakot láttam, aki halványan mosolygott, de szemeiben valami sötét titok rejtőzött. Nem minden az, aminek látszik, suttogta. Gábor szorosan markolta a kezem, és együtt készültünk arra, hogy szembenézzünk a következő kihívással. Vajon ki volt ez az ismeretlen? Barát vagy ellenség? És milyen csapdák várnak még ránk a hajógyár falai között? A titkok és veszélyek egyre mélyebbre húztak minket a sötétségbe, ahol csak együtt, egymásban bízva találhatunk kiutat. A folyosó mélyén állva, a hideg kéz érintésétől még mindig reszketve, lassan fordultam vissza, hogy szembe nézzek az ismeretlennel. A férfi arca félhomályban rejtőzött, de a szemei csillogtak, mintha mindent tudna rólunk, és mégis titkokat őrizne. Ne féljetek, szólt halk, mégis határozott hangon. Én vagyok az, aki segíteni akar. A nevem Balog Márk. Gábor és én egymásra néztünk, bizonytalanok voltunk, de a helyzet nem engedte meg a kételyt. Márk folytatta, tudom, mind mentek keresztül, és ismerem azt a veszélyt, ami fenyegeti a családotokat. Ez a próba nem csak a titkokat tárja fel, hanem a múltatok sötét oldalát is. Miért segítesz nekünk? Kérdeztem óvatosan. Mert én is része vagyok ennek az örökségnek, válaszolta. És tudom, hogy csak együtt győzhetünk. Gábor szorosan fogta a kezem, és én éreztem, hogy erőt merít belőle. Márk elővett egy régi, kopott térképet, amelyen a hajógyár környékének titkos folyosói voltak feltüntetve.
Ez vezet majd a következő helyszínhez, mondta. De vigyázzatok, mert a sötétség nem tűnik el csak úgy. Ahogy haladtunk előre, a hajógyár mélyebb részei felé, a falakat régi magyar motívumok és szimbólumok borították, melyek titkos jelentést hordoznak. Mark megmagyarázta, hogy ezek az ősi jelek védelmet nyújtanak, de csak azoknak, akik értik az üzenetet. Közben megpróbáltam felidézni a gyerekkoromat, amikor nagymamám mesélt a magyar népi varázslatokról és ősi átkokról. Ezek a történetek most új értelmet nyertek. Tudod, Gábor, ha nem lennének ezek a misztikus dolgok, legalább lenne egy jó alapunk a következő családi vacsorához, tréfáltam halvány mosollyal, mire ő elmosolyodott. Akkor majd megpróbálok nem varázslóként viselkedni a következő étkezésnél, válaszolta. Ahogy tovább haladtunk, egyszer csak egy hatalmas, rozsdás vasajtóhoz értünk. Mark kulcsot vett elő, és a térképre mutatott. Itt nyílik a kapu a következő próba helyszínére. De ez az ajtó csak akkor nyílik ki, ha megfejtitek a rovásírásos szöveget, amit a dobozban találtatok. Gábor elővette a pergament, és nekilátott az olvasásnak. A jelek lassan összeálltak értelmes mondatokká, és a falon lévő motívumok kezdtek fénnyel felgyulladni, mintha az ősi varázslat életre kelt volna. Ez az! Kiáltotta Gábor. Megfejtettük. A vasajtó lassan megnyílt, és egy újabb, sötét folyosó tárult elénk. Egyikünk sem tudta, mi vár még ránk, de éreztük, hogy ez a próba messze túlmutat a képzeletünkön. Ahogy beléptünk az új terembe, a levegő megváltozott, egy különös, folytogató érzés vett erőt rajtunk. Mark hátralépett, és komoran közölte, innentől kezdve csak ti ketten vagytok. Az igazi kihívás most kezdődik. Gábor szorosan megfogta a kezem, és együtt léptünk előre a sötétségbe, tudva, hogy a családunk jövője a kezünkben van. A falakon megjelentek újabb rovásírásos jelek, melyeket ezúttal már nem csak olvasnunk kellett, hanem értelmeznünk is, hogy kinyissuk a következő ajtót. A titkok lassan felszínre törtek, de a sötétség mélyebb és veszélyesebb volt, mint valaha hittük volna. És ekkor egy hideg, ismeretlen hang suttogta a nevemet a sötétből, Judit, készülj fel, mert a múlt árnyai visszatértek. A sötét folyosó mélyén a hideg szellő mintha leheletként simított volna végig az arcomon, miközben Gábor szorosan fogta a kezem. Az ismeretlen hang visszhangzott a falak között, mintha maga a múlt szólított volna meg engem. Fekete, testhez simuló kabátom alatt a pulóver finoman körülölelt, a csuklómon fénylő ezüst karkötő hideg érintése emlékeztetett, hogy nem vagyok egyedül. Gábor mellette fekete kapucnis pulcsiában, összehúzott szemöldökkel lépkedett, mintha minden lépésével a jövőnket próbálná megformálni. Ahogy haladtunk előre, a falakon megjelentek a rég elfeledett magyar motívumok, mintha a falak is mesélni akartak volna. Egyszer csak egy hatalmas, faragott faajtó állta utunkat, amelynek közepén egy apró, ezüst kulcslyuk csillogott. Ez lehet a következő kapu, suttogtam. Gábor elővette a kis, régi kulcsot, és óvatosan bedugta a zárba. Az ajtó nyikorgva nyílt ki, mögötte halvány aranyfény szűrődött be. Belépve egy különös terembe találtuk magunkat, ahol egy hatalmas asztal állt, rajta egy antik könyv, körülötte gyertyák fénye táncolt. Ez az ősi családi krónika, mondta egy ismerős hang, és megfordultunk. Egy idős asszony állt ott, hosszú, ezüstszürke hajával és mély, bölcs szemével, melyben a múlt minden titka ott csillogott. Én vagyok a családotok őrzője, és azért vagyok itt, hogy segítsek nektek. Mi ez az egész? Kérdeztem kissé remegő hangon. Egy örökség, ami generációkon átível, válaszolta. Egy átok, amit csak együtt, szeretettel és bátorsággal tudtok megtörni. Gábor és én egymásra néztünk, és tudtuk, hogy a családunk története több, mint amit valaha elképzeltünk. Az asszony kinyitotta az antik könyvet, és elkezdett mesélni a múlt titkairól, ősi magyar legendákról, amelyek összefonódtak a családunk sorsával. Ez a történet tele van veszéllyel és reménnyel, mondta. De a legfontosabb, hogy együtt vagytok. Ahogy hallgattuk, a gyertyák lángja egyre erősebben égett, mintha a múlt ereje születne újjá.
Gábor megszólalt, szóval ezért volt az a doboz, az apróba, mert a családunk sorsa összefonódik ezzel az ősi erővel. Az asszony bólintott. Igen. És most rajtatok a sor, hogy döntsetek, hogyan tovább. Ebben a pillanatban a terem ajtaja hirtelen kinyílt, és egy sötét alak lépett be, vörös köpenyben, arcát árnyék fedte. A múlt árnyai nem adják könnyen magukat, mondta mély hangon. Készen álltok a következő kihívásra. A levegő megfeszült, a gyertyák lángja táncolni kezdett, és én éreztem, hogy ez az út még hosszú és veszélyes lesz. Gábor megfogta a kezem, és együtt léptünk tovább az ismeretlenbe, ahol a családunk múltja és jövője összefonódik, és ahol csak a bátorság és a szeretet vezethet ki minket a sötétségből. A vörös köpenyes alak árnyéka mélyen belénk ivódott, miközben a gyertyák fényében lassan közelebb lépett. Fekete kabátom ujját szorongattam, miközben Gábor keze szorosan fogta az enyémet, az egyetlen kapaszkodó ebben a zavaros, titkokkal teli világban. Az alak halk, mégis fenyegető hangon szólalt meg. A próba nem ér véget itt. A következő állomás a Balatonalmádi móló elhagyatott része, ahol a múlt és jelen határai összemosódnak. Gábor és én egymásra néztünk, a szívünk egyszerre dobogott a félelemtől és az elszántságtól. Elindultunk kifelé a különös teremből, miközben a falakon a rég elfeledett magyar motívumok még mindig rejtélyes fényt sugároztak. Kint már a hajnali szellő simogatta a Balaton hullámait, és a levegőben az ébredő nap illata keveredett a titkos veszélyekkel. A mólónál egy könnyed, világos lila blúzt és fekete, szűk szoknyát viseltem, lábamon elegáns, de kényelmes fekete cipő, hajamat laza hullámokban hagytam leomlani. Gábor kapucnis pulcsiát mélyen a homlokába húzta, de szemében az a régi tűz égett. A móló végénél egy régi, kopott csónak állt, amely úgy festett, mintha évtizedek óta nem mozdult volna meg. Ez lesz a helyszín, mondtam halkan. Miközben közelebb léptünk, a csónak oldalán egy apró, ezüstösen csillogó medál lógott, amelyen egy ismeretlen szimbólum volt. Gábor óvatosan felvette, és azt mondta, ez a medál talán a következő kulcs. Hirtelen a csónak mélyéből halk zene hallatszott, mintha egy régi dallam szólna, amely a Balaton titkait őrzi. A móló lámpái halványan pislákoltak, és a levegő megtelt a múlt árnyainak súlyával. Egy árnyékos alak lépett elő a sötétből, hosszú, fehér kabátban, és mély, megnyugtató hangon szólt. Üdvözöllek benneteket újra, Judit és Gábor. A próba következő állomása nem csak a bátorságról szól, hanem a szív tisztaságáról is. Gábor és én egymásra néztünk, és tudtuk, hogy a következő kihívás még nagyobb lesz, mint az eddigiek. Ahogy átléptünk a móló szélénél, a Balaton hullámai mintha életre keltek volna, és egy titokzatos, sötét alak tűnt fel a víz felszínén. Ez már nem játék, anya, suttogta Gábor. Ez az igazi próba. A levegő megfagyott körülöttünk, és a Balaton mélyén rejlő titkok egyre inkább felszínre törtek. Éreztem, hogy a családunk múltja és jövője összefonódik, és hogy csak együtt, bátorsággal és szeretettel tudjuk leküzdeni a ránk váró sötétséget. És ekkor, a móló végénél, egy halk, titokzatos nevet hallottam meg suttogni a szélben. Készülj fel, Judit, a végső próba közeleg. A Balatonalmádi móló ködbe burkolózva állt előttünk, a reggeli párában a hullámok halk moraja keveredett a szívverésem dobogásával. Fekete, karcsúsított kabátomat magamra húztam, a nyakam köré laza selyemsálat kötöttem, hogy védjem magam a hűvös levegőtől. Gábor mellettem állt, kapucnis pulcsiját mélyen a homlokába húzva, arca elszántságot sugárzott. Az ezüst medál, amit a csónakról vettünk, most a kezében csillogott, mintha belülről sugározna fényt. Ez az utolsó kulcs, mondta halkan. De nem tudjuk, mire nyit ajtót. Ahogy előrébb léptünk a mólón, egy régi, elhagyatott ház tűnt fel a vízparton, ablakai sötétek, ajtaja kitárva, mintha várt volna minket. Ez a hely lesz a végső próba helyszíne, súgtam. Beléptünk a házba, ahol a falakat régi családi fényképek díszítették, arcok, amiket ismertem, mégis idegennek tűntek ebben a fényben.
Gábor megállt egy fotónál, amin egy fiatal férfi állt, akinek a tekintete olyan volt, mintha a múltból szólt volna hozzánk. Ő az apám? Kérdezte halkan. Igen, feleltem. És talán többet tud, mint amennyit valaha is hittünk. Egy nyikorgó padló jelezte, hogy nem vagyunk egyedül. Hirtelen megjelent egy alak a sötétből, egy középkorú férfi, szürke kabátban, arcán komor kifejezéssel. Üdvözöllek benneteket, mondta. Én vagyok az, aki segíteni fog az utolsó próbában. Gábor és én egymásra néztünk, majd követtük őt egy titkos lépcsőn lefelé, amely a ház alatt húzódó pince mélyébe vezetett. A pince falain régi magyar rovásírásos jelek sorakoztak, melyek mintha életre keltek volna a halvány mécses fényében. Itt dől el minden, mondta a férfi. Ez a próba a múlt és a jelen összefonódása. Gábor elővette a medált, amely hirtelen melegséget sugárzott a kezében. Ez az örökségünk, mondta. És most rajtunk a sor, hogy eldöntsük, hogyan használjuk. A pince mélyén egy hatalmas, vaskos ajtó állt előttünk, amelyet a medálhoz hasonló szimbólumok díszítettek. Ez az utolsó ajtó, mondta a férfi. Csak együtt tudjátok kinyitni. Gábor és én egymás kezét szorongattuk, és egyszerre helyeztük a medált az ajtó közepére. Az ajtó lassan kinyílt, mögötte pedig egy fényárban úszó terem tárult fel, tele régi családi ereklyékkel és könyvekkel. Ez a múlt titka, suttogtam. És a jövő kulcsa. De ekkor a terem sarkából egy árnyékos alak lépett elő, arcán titokzatos mosollyal. A próba véget ért, mondta halkan. De az igazi harc most kezdődik. A levegő megtelt feszültséggel, és tudtuk, hogy a családunk sorsa örökre megváltozott. Egy új titok, egy új veszély vár ránk, amely még mélyebbre visz a múlt és a jelen rejtelmeiben. Gábor szorosan megfogta a kezem, és együtt néztünk szembe az ismeretlennel, készen arra, hogy bármilyen sötétséget legyőzzünk. Az utolsó rész hamarosan következik. Az árnyékos alak, akinek titokzatos mosolya a terem sarkából derengett, lassan közelebb lépett, és mély, hívogató hangon beszélt, megérkeztetek a végső pontjához ennek az útnak. A múlt meg a jelen összefonódik, és csak akkor lehet szabad, ha elfogadod az igazságot. Fekete, testhez simuló ruhám finoman körülölelte az alakot, miközben Gábor mellettem állt, kapucnis pulcsiában, de tekintete most teljesen összpontosított és eltökélt volt. Mi az igazság? Kérdeztem halkan, de határozottan. Az alak megállt előttünk, és szemünkbe nézett. Az, hogy a családotok egy ősi titok őrzője, mondta. Egy titok, amely összeköti a világot a látható és a láthatatlan között. Gábor és én egymás kezét szorongattuk, a szívünk egyszerre vert a félelemtől és a reménytől. És most? Kérdezte Gábor. Most el kell dönteni, hogy elfogadjátok-e ezt a sorsot, vagy elmenekültök előle. Az alak egy apró, ezüstösen csillogó medált nyújtott felénk. Ez a kulcs, mondta. A ti választásotok, hogy milyen utat jártok be vele. Éreztem, hogy a levegő megtelik egy rejtélyes energiával, amely átjárja a testem és a lelkem. Mi együtt választjuk az utat, mondtam határozottan. Együtt szembenézünk mindennel. Az alak bólintott, és halkan így szólt, akkor kezdődjék az új fejezet. Ahogy a medált magunkhoz vettük, a terem megtelt ragyogó fénnyel, amely elűzte a sötétséget és megnyitotta előttünk a jövő útját. Gábor rám nézett, és mosolyogva azt mondta, anya, együtt bármit legyőzünk. A családunk titkai, a múlt árnyai és az előttünk álló kihívások csak erősebbé tettek minket. Az út, amit bejártunk, tele volt veszéllyel, rejtéllyel és fájdalommal, de most már tudtuk, hogy semmi sem állhat az utunkba, ha együtt vagyunk. A Balaton partján a nap már felkelt, és a fény átjárta a világot, mintha új kezdetet ígért volna. De a távolban, a fák között, egy ismeretlen alak figyelte mozdulatlanul a tájat, sötét titkokkal a szívében. Ez csak a kezdet, suttogta a szél. És valóban, az új fejezet már nyílt előttünk, tele ígéretekkel és veszélyekkel, amelyeket csak együtt, családként tudunk majd legyőzni.